Személyre szabott autószőnyegek pár perc alatt. Gyertek, megmutatom, hogy rakom össze online. Először is gyertek fel a CarCarPit honlapjára, és nézzük, hogy tudunk a szeretett autómba könnyen és gyorsan szőnyeget rendelni. Nézzük, azt mondja, hogy Audi, bár különböző autókra lehet rendelni, de az én szeretett autómban rendeljünk szőnyeget. Évjárata ajtók számát megadjuk, lehet rendelni garnitúrát, de akinek nem arra van szüksége, hanem elég a sofőr oldal, vagy csak előre szeretne, az is megoldható, vagy sűrűn elkopik a sofőrszőnyeg, ezért lehet hozzá plusz sofőrszőnyeget is rendelni pluszba. De most legyen garnitúra, azt mondja a szőnyeganyaga, sokféle szőnyeganyag választható, szövet is, plüss is, különböző színekbe. Nézzünk most, azt mondja, nekem a fekete tetszik plüssbe, az egy ilyen prémium vastagabb anyag. Nézzünk hozzá valami szép szegőt, mennyi rengeteg szegő van, mindenféle színekbe. Válasszunk pirosat, azt mondja, mert piros az autó is. Válasszunk hozzá koptatót, fekete koptató az illik, harmonizál hozzá. Nagyszerű, rögzítési pontok is vannak benne, de aki nem szeretne rögzítési pontot, nem feltétlenül szükséges, de tegyünk bele rögzítést, hogy ne csúszkáljon el az a szőnyeg. A hímzéseket lehet különböző szőnyegekre, elég a vezetőre, vagy mind a négyre, vagy csak előre, de legyen mondjuk mind a négyre. Azt mondja, a szöveget írjunk bele, mondjuk a nevemet, és ezzel meg is volnánk, és mehet is a kosárba. És ha már itt van, akkor mehet is a megrendelés. Látjátok, milyen gyors volt? Írjátok meg kommentben, ti miért csináltatok online.